Most pont belátok a gatyádba. Mehet. Mire kimegyek a parkot, és a uram zárni Tündi videózom. Igen, nagyon jó. Jön a kutya. Hívd el a kutyát! Mehet. Hogy fog majd szídni minket, hogy a hülye fejemet belevettük? Vedd fel a gátot is, milyen kis... Vagy milyen nagy. Gyere töki, menjünk ki. Nyomás. Laci, hívjad már Billit! Billi, gyere! Jó, csak nem bírom széttenni a lábam. Evezd, Vagy Tündi. összetenni a lábamat. Jaj, Zalika, mit művelsz? Evezzél, Tündi. Evezzél, légy szíves. Pofád lapos. Kicsit balra megyünk. Csak azért nem borítalak be, mert nálad a víz. Tündi, mondom, kicsit balra. Mert most a bal profilomat éri a nap. Gyerünk, Tündi, gyorsabban. Várjál már, Zalika, mert nem adtad ide a gépet. Várjál, dobom. Várjál, dobom. Most azzal együtt beleugrasz? Nem. Körbe a tája. Tűni, gyorsabban, Vilmos előz! Gyorsabban, gyorsabban! Húzd, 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 húzd! Meg! Ezt megkeserítek mind a ketten. A rabszolgáim lesztek egész éjszaka. Istenem, mindig erre vártam. Isteni a csajod! Tudom. Meg volt ma reggel. Föl! Nem is csodálom egyébként, hogy nagyon romantikus voltam most reggel. Rózsaszál, Ó, te kedves királylány! minden játszott. Kiszedtek? Vagy... Add ide, nem vizes a kezem. Kapjuk.